Bizonyára még emlékeznek, Kézdivásárhely, Szentlélek, Katrosa megyehatár között egy 20 kilométeres szakaszban épült újra az út. Az idei év tavasszán befejezik az 1 kilométert is, ami a Szent Jánosba. Most megcsinálták az áttereszeket, támfalakat, és az idei évben be fogja fejezni az országos útügy. De ugyanakkor az elmúlt 2-3 évben Szentlélek, Kézdikővár között szinte 10 milliárd lejjel építettük újra azt az utat. Kiskászon bekötő utat, azt az 1 kilométeret szintén híddal együtt az idén a hidat is be fogják fejezni, az is egy 10 milliárd lejjel próbálkozásba került. És a Kézdikőváron még volt valamikor régebbecske, egy kisebbecske útkövezés egyaránt. Minden évben úgy próbáltuk elosztani a költségvetést, hogy nem szétszórni, hogy minden településen valamicskét csináljunk, hanem úgy gondoltam, hogy minden évben valamelyik épületet, középületeinkből egyet minőségileg a lehetőség szerint jól felújítsunk. Ez volt az egyik a tanács épülete. Így nézett ki a kultúrház, a következő épületnek a felújítása, így nézett ki a múltban, és most ilyen állapotban sikerült tennünk. Ugye itt még megemeltük a felső része, az nem volt, ott csak egy mozivetítő ház rész volt, nem is tudom, minek lehet nevezni. Ez az orvosi rendelőnk, ezt a tavalyi évben sikerült teljes felújítást kapott kívül belül, úgyhogy most egy korszerű rendelőnk van. Egyet térképére Szentléleket ragasszuk fel, hiszen, mint ahogy említettem, voltunk Baróton, Köpecen, Nagyajtán, Árkoson, Kökösön, és akkor most eljuttunk ide Kézi Szentlélekre is.